megy. Ha, megindul a felvétel. Hopp, támasztam le. Jó, most kamerázza. Mehet, papa. Nem akarjuk megint megyeltelek. Na most mi van? Hol ez a felvétel? Igen, véletlenszerűen egyet. Aztán nézzük. Találtam egyet véletlenszerűen. Szerintem ez a szondika, hogy ki legyen mosva a szára. Mi van? Már az agyát kimosták a hitóval, az biztos. Fehérnek az agya is. És az a pucinak az agymosás. Nyáron. Attila, te látsz valami? Úgy néz ki, hogy Charlie kör. Jó, de az jó. Nagyon Fix a Márknak. Más. Nem hiszem el, de mi a faszért? Márknak van? Ezt a Lárainak vettem. Ez már késő. 21 nap alatt le tud szokni az dohányzásról. És van benne színező. Jó, nem? De egy kitós színező. Be van csukva az óvoda, nem tudja meg. Ez itt 21 darab kiszínezhető kép. Csak nekem. Hogy az Mert igen. Dávid, fogjatok kezet. Felelés, felelés. Felelés. Kapsz még. Most nem lesz. Várjál, miután szépen kérdős, kapsz még egy tömörített zip file-t képekkel a kocka hasamról, ahogy köszönet. Miután a DM-be így kanyarodta, hogy légy, küldj képet. Most kapsz egy adatot. A másik kettőt még nem fedem fel, de még jön tempó. Ez már Megkapod a szünet alatt. Tömörített zippál. Megkapod a képeket szép simán, és egy zip-file-ba. Az mire kell? De most már nem tudom, hogy ilyen üzenetet kapok, hogy küldj képet. Egy képet a hasadról. Geci jó színezők vannak. Na, baba, Kövi. Ezt majd ki fogod színezni. Mind a 21-et. Még naplót is írhatsz vele, hogy ma mennyire volt nehéz megállni. Ez elég könnyű. Jó ajándékot. Itt meg kell nézni, mi van. Vegyük ki a követ. Vegyem ki. Egy darab lottószelvény. Nem a sportszert. Dohány. Piros Marlboro. Ó, hát ez gyönyörű. Ezt nem is A tudom. piros Marlboro. Volnál. Első, amikor találkoztunk, akkor egy piros Marlboro cím. Jó. Na ez a kövével. Következő. Let's go. Izgalmas. Ezzel hozzák a rongyimat. Rongyot tekelte játék. Ki lesz belőle, ejtve minden azokat. Szerintem ez a Uraság Balázsnak szól. Uraság vagy. Letesszük. Vagy elküldjük. A szívünkben itt van. Itt van meg ezt megkaphatja. Uraság itt vagy velünk. De nem volt képbe szerintem. Vágyra kellett volna rakni az opticsot. Christmas. Ez visszajár. Christmas reggae, geci. Ajaj! Várjatok, de ez nem az ajándék része. Mi lesz benne? Nézzük meg, mi van. Megtippelem, hogy 3 tojás. Három kibertőres plusz egy. Adjál lúffer! Ki mit tippel? Érdek legyek én. Ki érdemel meg egy órát? Mit kapott? Protein szeletet? Vagy én, vagy D. Szerintem szólom. Igen? Ez a Csonescu. Mi van, buzi? Grip down, leszek, majd nyúlja le. És hogy is nézek ezt?
Ez a legextra. Csöcs. Meg kell mondjam. Jó, egy Ferrero Rocher-t elvihetsz. Ez Bangor. Jó, ez nehéz ezt felülni. Ezért mennyit trénbet lesz, hogy ezt Rénben. Óra, kinder tojás, portugós labda, Ferrero Rocher. A kicsit komoly. A második kerületi milliárdos. Még szerencsé, hogy eljött és nem maradt a bakcsokban. Na jó, pakot, következő. Ezeket hol vetted? Abból egy át. Ez honnan van? Ez Hol árulnak? Egy kinder tojás, adj már nekem. Úgy igen. protein. Ez be van csomagolva. Ki kell találni. Ebből hogy találjam? Rázzuk meg. Hát ez az enyém. Várj, nem volt, Monár volt, Biztos Család volt, Vagy tétél. Nem volt. Vagy Én sem voltam. Ez a három. mi négyen nem voltunk. Meg lehet Milán. És Szondi. Szondi? Legyen szó. Nézzük. Mondja el, akit adta neki, nem? Jogos. Ez én ajándék. Na akkor nekem. Nem az egyik Attila, akkor a másik. Nyissuk! Amúgy nem, nagyon... Unboxoljuk. Vagy inkább az volt, hogy aki kapja, nem? Na nézzük meg, jó. De honnan tudjuk, hogyha nem mondja el? Nyissák! Nem szerettem volna. Nem törés. Nehogy eltörjön a Nem póló. törés. Attila adja. Én adom Rossi. Az egy Old Spice-os pop. Ojjajjaj! Hát ez Navesco. Ez Navesco. Ki a dolgot? XL-es méretben? Tagadném! Várjál, ez fáradt. XL. A fasz L-es. Tagadném, megkapta a karácsonyi pulcsit. Ez Bangor. Hát ez akkora méret, hogy ez sima. Állas úgyis. Azt a kurva. Attila, ezt te murolhatsz? A fasz. Azt a kurva. Köszönöm Vette szépen. a kis boldog. Boldog karácsony. De so, amúgy én ennek örülök, Hájti. Elviszem Az úgy volna. nézel ki, mint akinek izéje van. Kumor a nyakán. Akkor gondolom 2 ajándék van. Igen, most már 3. jó van Milán. Még Milán. Ja nem, egy nincs, hogy Milán Egyben raksz? Ja, Milán, jaj, jó, esetben van. Ki nem adott? Ez még Te nem adtál. Leveszem az egyik kulcs. Én adtam. A Kenix. Meg a... Te meg a neked? Kenix nem adtatok még csak. Neked, meg Milánnak. De Jurasek is van. De bro, nem mondd azt, hogy nem elleset hordasz. Ó, ezt Kenix adja. Emmel. Kenix adja. Vagy belenősz. Vagy Jurasek meg, vagy Szondira. Ez Szondi. Ez nekem szerintem, bro. Vagy nekem. Fix nekem. Vajon mi lehet benne? Nézzük meg, mi van. De ez így bármi lehet. Ez egy adag Márnánk egyébként. És Várj, kinek adott Marlenk? Neki bazd meg. X Szondira. Nekem. Akkor ez igen, ez nyilván, hogy az osztálytársak egymást húzzák. Ez Tényleg ritkán. nekem tessék. boldog karácsony. Köszönjük, tényleg bro. My favorite tesó. Te csináltad, fiam? Anyukámmal csinált, mert szólnak a A kedves. legbengörebb a izé. Ez amúgy jó. De sok. Annyira nem. Majd Nem tudom, hogy megkóstolod. őket finomat csinálja. Majd megkóstolod. Amit Izrael vettem, az nem volt olyan jó. Izraelbe? Most jön az nagy melyik film? Ezt nem pénzből csináltuk, ezt szereted. Egyik. A legbengörebb De ez tesó. a pisz csak Milánnél van. Nem. Meg még valaki. Nem, az egyik őket Jura húzta, a másik Milán. Ennyi volt az elmúlt. Nem, hát majd csak Kérdezem, hogy most egy ajándék van, vagy kettő? Egy maradt szerintem. Én még kurva nem kaptam. Nincs itt Jura, meg Milán. Ja. Szóval te szoktál. Akkor két ajándék? Egy ajándék van már szerintem. Te nem adtál még. Én még nem adtam. Nézzük! Nézzük! Várjál, egy van már csak? Igen, egy.
Hú, Geci, remélem engem is ilyen kurva sok fülöt. Hirtelen elgondolsz, hogy én odaadtól ajándékot? Az jó, ezt megkapod a született. Séjúra az meg ott most nem része szerintem. Most már az. Papus nem? Jó, papus nem volt a része. Hát szóval van onnan. Ott volt a földön. A papucsot is megkaphatjuk el. Nem, hát akkor lehet, hogy én nem emlékeztem a papucsra. Az mi? Kötél? A cipő fűző? Ja, az, ami így befűzöd a gatyába? Parakor. Palmászon kötél? Valami személy. Ilyen forgász. Mit vettem Milánnak? Ez vaxolt korisfűző. Az meg. Ezt Valaki sem nem szoksoljuk meg. vaxol. Ez a legjobb ajándék, mennyibe került? Nem azt mondom, hogy nincs itt Milán. Megkaptad. 5K. Kurva drága a vaxolt korisfűző. Olcsó volt a Az miért jó, hogy vaxol? Elizé jobban tapad. Ez a legsűrűző ajándék. Nem mondom a Milánnak. Milán, aki nem jött el, mert... Aki nem jött el, ja. Vaxolt, jó? És akkor a Milán Értem, a papucs nem. Akkor TTL nem kapott ajándékot? Hát meg vág. Mert jó lesz. Megyek is haza, Geci. és a faszol egy darab kinetől, és akkor meg közben lesz. Csinálom már ezt az órát. A Kenix az hogy működik? Mondom az órát! Ja, hát azt még ki sem bontottátok. Ja, majd ezt nézzük valahogy. Apa, én hoztam neked még valamit. Ne család! Egy barackosdélyet a szemünk előtt. Isten őrizze meg, Sanyi. Gondolod, hogy én Nagyon megszoktam? finom. Azt én megiszom. Én ezt nem Megkóstolni, megisszuk Majd akkor, bocs, akkor megtartom a Líviának. De ne, papa, meg kell kóstolnod. Sanyi, elroncsamos. Vagy barackot, pálinkát Ez iszok, finom. vagy... Papa, ez a gengünknek ez a jele, ez a szent jele. Jó, akkor megiszom. Köszönöm. Jó, de most meg kell írni a szemünk átállásra. Nincs. Váljunk fel. Na, hozzak egy kés. Hagyott arra mindenképpen sokat. Mi? Hagyott arra mindenképpen sokat. Nyilvántos. Te úgy is látod. Hogy jöttek meg a szobába az emberek? Gondolom, hogy... Freestyle. Ja, várjál, Kenix, elküldöm neked az De infát. utána meg kell videózni a live-ra, és ott, ahogy papa megkóstolja a barackosdélyet. Pont a six-pack-ekről, mert... Na, továbbítva. Ezt kivonhatom? Elfölött a liftot. Van palia? Ki él a fáj? Oda viszem Jó, ki. akkor továbbítva. Van testvérem 4 liter jaffa. Na, jó van. Most meg kell inni. Család, ez még mindig a regész. Ez még mindig a regész. Ez a számot is Na, várjál, Johnny, a képeket írod, vagy a cipet? A képeket írod, vagy a cipet? Képeket. A papa, kóstold meg a kamera látnára a barackosdélyet. nem olyan rossz. Én csak a mesőt, meg a simát szeretem, és ez nem olyan rossz. Nagyon finom, papa. Lemostad? Mert Jani leúgyotta benne a raktárba. Az elég izé. Nem is összecsinálom. Most én is tudom, de én csak megtudom a pólómat. Durva. Az még mindig D. Akkor ilyen pólót akarunk magunknak csinálni. Attila? Mi ez van? Ilyen? Mi ez van? Ez mi ez ilyen marcipános? Kóstold meg. Na nézzük. Live reaction. Az pont Tudod, én mire emlékszek a Dréherbe? Dréher Vigyázz a fülött. kamerában, már vigyázz a kamerában. Azt tudod, hogy nézett ki? Nem? Nem. Muraközi lovak, tudod, az milyen? Nagyon olyan, mint a többi. Ilyen nagyon kemény, erős lovak, érted? És gumikerekű nagy kocsit, és a Dréher sörgyár, kőbályos sörgyár. Gyerekkoromban még ezeket láttam. Később a kőbályos sörgyárban, ahol szervezben dolgoztam, minden évben egyszer volt egy ember, a szimbolája volt a vezetőjének, és a nagy kádakban patkány úszkált benne, onnan sem. Nem rossz. Majd már egyetem olyan Ne állj a kamerában, ne állj a kamerában. Legjobb találás. Ezt Live reaction. Jézus Mária. Kedves egészséget, Nem a fiam ide. köszönöm az ajándékot. Mi az, Vagy egy már kurva egy nedves. marlenkátom. Úgy rajgolok ezen, gyere már innen. Nem, ez live reaction. Finom. Nem rossz ízű. Ja igen,
mert fegyvert fogunk a fejhez. Esküszöm, nem rossz. Ugye, hogy finom? Nem rossz ízű. Nem azt mondtam, azt mondom, Kezdődik, hogy hogy nem rossz, aztán pár darab. Csak a sima de van ennek sörtartalma, van benne szextartalma. Rendes 5% lesz. Persze, ez sima izé. Ilyet ittunk iskolaszületekben a Milánnal. A család meg ezt vitt a kulacsába az iskolába. Komolyan? Az a ballenk Az anyád úristeni? Nem, már csak Jó, ők kiskorukban. A Csani ekkora volt, azt hiszem, talán a második születésnapja. Az első is. Az első? Beültettem az asztal közepére, egy ilyen csárdában voltunk, és ugye föl volt botva a sör, itattam. Most, hogy azt megláttam volna valami, tudod, ilyen fontos valami gyermekvédő, mit mondjam, beültettem az ott, mindenki nézett, és itt az üvegből a sör. Ez sok mindennek van, most már minden történik. Ilyen fiam szlet belőle azért. Látnem kell. Itt az Amárdiban voltunk egyébként. Másik nagyapámtól is kaptam más sört, ott 4 Melyik nagyapád? Ez lesz a próbarán kezdesz el Csani, tőle nem kaphatnál. Ezt mutatom meg a gyerekemnek, Baba, hogy én ezért nem. tologattalak a 4 hónap Egy éveskedik. Csani, én tologattalak a temetésén, zenéltél és elmentünk. Van kép róla, Szívtad be szökötedbe. Lehet, nem van van. kép róla, hogy anya csinált utána képet, fog az ölébe és itat koronával. Igen? Igen. Na, akkor ezt nem tud. De az időt nem tudom. Család de babakocsi- mitomániás neki, ne higgyem. de egyébként Attila, most megeszed? tényleg az volt, amikor a Kálmán meghozta már anyai ágon, akkor ugye hát, a temetés alatt, ugye Egyél nyugodtan. babakocsiban ott zenélt. Ezért nem kell megsértődni. Egyéb nyugodtan. Nekem mondani? Hát most nem meg a kezemben. Még Balakonon van elfelejtve. Ó, köszönöm szépen. TTL Beach mikor? A Balatonon van elfelejtve. És köszönjük Az viszont ezben expózolná, hogy és akkor az első nap elhosszul. Mert ugye nekem van legfeljebb fedett, de az olyan... Hogy ott nagy valahol elmész. Nem viszi. Gyújtsd meg a haját. Jó, annyira nem. Itt szó mert mi gondolod? Várj, vágjuk le a Szondi haját. Vágjuk le a két Attila haját. Vágjuk le a Szondi haját. Vágjuk le Vágjuk le a Szondi haját. Vágjuk le a két Attila haját. Nézzek, neki meg jól is áll, tök jó. Egy baszkat. Miért lenne cool? Nézzek, De nekem Nekem még korrekt, baszkatod, persze. mehet vissza a baszkat. még meg kell növeszteni. Mi az a baszta? Ez ami nulla. Ja! Teljesen nullám. De ilyen kicsit feljebb. Nem teljesen. De volt, nem basz. Nem találtam meg. Kiszolgálom magam. Olyan óriási homokon volt, az volt az igazi Joker. Ott nem volt. Durva, nem tesó. Milyen csín ez az elején? A regény közben ez az elején. Hú, ez a Marlenko, ez banger. Nagy jó lett. Hallod, vettem neked egy ilyen gyroszkópot, amit így meg tudsz pörgetni, Ja, és akkor és akkor magától Hát valami... ez az stabilizálja Inception. magát. Az Inception pontosan. Annyira megtetszett, abban rendeltem magamnak is egyet, mert olcsó volt. És utána vettem neki gyropolt, amit ugye ahogy forgatsz, úgy generál ellenállást attól, hogy forgatod, ő a másik irányba forog, és próbálja stabilizálni magát. Kb. olyan, mint a... Melyik törvény az? Amikor a részben van eljötted a másik A legjobbja. ez is olyan, nem találsz vele, de hogy így forgatod a kezedben, Ne szívjál, rákos leszel. Jonathan a farmaszhatáron például használta egy elszkosnoló csúlóerős sorosat. Az mondjuk túl drága volt, hogy megvegyem magamnak is, de majd megjöttem urat, nekem menőnek tűnt, hogy ez forgatott, és ő meg forog a másik irányba, hogy ellenállítani és vissza.
ezzel sokkal kísérletünk lesz, hogy meg is lejtünk egy film. Ez jó. Gondolkoztam. You know me, bro. You know me. Sérült fasz. Gondolkoztam, hogy vegyek neked valami kollagénet, valamit, ami megfixálja az izületeidet. Rájöttem, hogy De a Lipton ez nem segít. Gondolkoztam, hogy vegyek egy Van még egy